Eldobhatom ezt? Vagy ezt ne? Elolvastam is, hogy ez a gabapert. Nem hozza oda, de ez a próbál. Hang nélkül rakjuk. Ez a foga volt? Ez ilyen gyors. Futás, Shadow, futás! Gyere, futás! Futás! Ja. Erős? Totál hülyének érzem magam, hogy múlt héten ugye erősítettünk, hogy legyél kemény fönn. Gyere, futás! A Rolling Stones. Futás! De hát akkor felúni jöttük. Hát, Az ja. is igaz, hogy ugye most De a busz megállóig nem jött el. Utólag okos a katona. Gyerünk, futás! De tényleg a Shadow, trolléig is változtak, ugye én? Volt, hogy mondom, ez nem jön el a trolléig. Föl kell, hogy Most hívjam. látod, hogy kicsit letúltott a lépcsőn, de azt se befolyásolja. Gyere, futás! Nem, én azt látom, hogy fájdalma nincs. Én szerintem teljesen kinyílt az a fitness. Gyere, futás! Eresz?